Sziasztok! Hát alig ha lehetne kevésbé időszerű alkalmat találni egy kajakok, matracok, szupok felfújására alkalmas beépített akuval rendelkező pumpának a bemutatására, mint a novembert. De hát látjátok, hogy milyen szép idő van, és ezért arra gondoltam, hogy hozzám hasonlóan a köztetek nézők között is lehetnek olyanok, akik már most is a jövő nyárra gondolnak, és azt tervezgetik, hogy milyen eszközöket lehetne érdemes beszerezni a következő szezonra. Nos, ez a videó az ő számukra lehet hasznos. It was all a dream. I used to read Word Up magazine. Nekünk felfújható matracaink is vannak, mert amíg a lakókocsi meg nem lett, addig sátorral jártuk a világot, meg néhány éve egy nagy 3 személyes dekatlonos kajakunk is van, és hát többször használtuk már több nyaraláson is, például Horvátországban is. I let my tape rock till my tape pop. Way back when I had the red and black lumberjack with the hat to match. Remember rapping Duke? The how you never thought that hip hop would take it this far. Now I'm in the limelight cause I rhyme tight. Time to get paid, blow up. És eddig mindig ezzel a kézzel működtethető pumpával fújtuk fel, de azért egy ilyen nagy kajaknak akkora nagy a levegő térfogata, hogy igazából eléggé fárasztó egy ilyennel felnyomni, és meglehetősen hosszú percekig tart. Ezért én már az elejétől fogva gondolkodtam rajta, hogy valahogy ezt gépesíteni kellene, de mivel mi a lakókocsival sokszor olyan helyen vagyunk, ahol nincsen vezetékes áram, egy olyan készülék kellett, ami működhethető önállóan áramcsatlakozás nélkül is, és ez például egy olyan, ez kétféleképpen tud működni. Ugye, ahogy az elején mondtam, van egy beépített akkumulátora, ez a Banggoodról származik egyébként, a linkjét berakom a leírásba, ott meg tudjátok nézni, meg is lehet venni, és ott írják róla, mert egyébként a készüléken semmilyen márkajelzés meg adattábla nincsen, de ott a webshopban írják, hogy egy 12.000 milliamperes lítium-ion akkuja van, és ugye arról működtethető, és ezen kívül van még hozzá egy ilyen szivargyújtós végű töltőkábel, egészen hosszú, és ezzel pedig ugye autóról lehet tölteni, illetve hogyha az akku le lenne merülve, akkor az autóba, szivargyújtóba dugva erről közvetlenül működtetni is lehet. Egyébként még egy ilyen USB-A, USB-C végű kis töltőkábel is van hozzá, ugye, amivel azt írják, hogy egy legalább 2 amperes töltőfejjel érdemes tölteni, az nincs hozzá, és ezen kívül pedig itt van egy ilyen vastag cső, ugye, amit ez egyszerre fújni, illetve szívni, tehát a levegőt eltávolítani is tud, attól függ, hogy melyik végződésére teszed a csövet, és azért ilyen vastag ez a cső, mert például a gumiabroncsok pumpálásához való kompresszorokkal ellentétben, amik ugye akár 8-10 bárt is tudnak, viszont a légszállításuk, a levegő mennyiség, amit pumpálnak, az nem nagy. Ez viszont összesen maximum 20 PSI-ig, tehát olyan 1,4 bárig tud fújni, ez a legtöbb ilyen kajak, matrac meg egyéb számára elegendő, viszont egy jóval nagyobb levegő mennyiséget fúj, tehát sokkal gyorsabban fel tudja fújni ezeket a dolgokat, és akkor itt ennek a végén pedig így egy ilyen kis műanyag zsinóron felfüggesztve 6 különböző végződés van, és így azért a legtöbb különböző matrachoz, szuphoz, kajakhoz, meg egyebekhez meg lehet valószínűleg találni köztük a megfelelőt. Nos, ennyi az elmélet. Gyakorlatilag a teszt pedig annyi lesz, hogy előveszem a 3 személyes kajakot, rákötöm, és megpróbáljuk felfújni vele, ez most teljesen fel van töltve. Itt igazából 2 dologra vagyok kíváncsi, az egyik, hogy fel tudja-e fújni az akkuba, van-e annyi
energia, hogy egy ilyen nagy kajak felfújására elég, mert ha nem, akkor ugye meg vagyunk lőve, akkor ezt is kellene vinni, és akkor mondjuk felét azzal fújni, hát az ugye nem lenne nagy buli. Tehát, hogy az akkuba van-e annyi energia, hogy elég a nagy kajak felfújásához, és a másik pedig, amire kíváncsi vagyok, hogy tudja azt a nyomást előállítani, ami a kajaknál szükség van, tehát ott azért azt eléggé keményre kell fújni. Úgyhogy ez jön most. Like the world trade, born winner, the opposite of a quitter. Remember when I used to eat sardines for dinner? Peace to Ron G, Brucey B, Kid Capri, Funk Master Flex, Love Bug, Starsky. I'm rising up like I knew I would. És ugye itt ez a két végződése van, az egyik az a deflát, az tehát az eresztés, és az inflát a fújás, tehát ide a felfújás oldalra rácsavarjuk a csövet, és akkor, ahogy mondtam, ugye ilyen többféle végződése van, és ehhez szerintem ez lesz a megfelelő, azt is így be kell csavarni, és utána így beledugni. És ennyi, és akkor a power gombbal bekapcsoljuk. Hú, hát ilyen napsütésben nem nagyon látszik a kijelző, valamennyire látszik, de nagyon halványan. És akkor itt van rajta egy plusz meg egy mínusz gomb, amivel be lehet állítani a nyomást, legyen mondjuk 0,75 bár, majd meglátjuk, és akkor a power gombbal el lehet indítani. Ugye ennek a kajaknak 3 része van, az alja, meg a 2 oldalsó része, elég sok levegő fér bele, úgyhogy elindítom, aztán nézzük, hogy boldogul vele. Közben a telefonon elindítottam a stoppert, úgyhogy látni fogjuk majd a végére, hogy mennyi idő alatt végez. Elég hangos, de hát ez már csak ilyen végül is. Egy kompresszornál nem feltétlenül szempont, hogy nagyon halk legyen. Itt lassan, olyan valamivel több mint 1 perc elteltével az alja az már kezd keményedni, az már egész jó. Elvileg olyan, hogy a beállított értéknél automatikusan abba hagyja a fújást, ezt majd látni fogjuk. Na így közel 8 perc után egyszer csak, már ugye átdugtam ide, egyszer csak így átváltott egy ilyen merregő hangra. Most, hogy ez azt jelenti-e, hogy szerinte elérte a kívánt keménységet, vagy nem azt jelenti, nem tudom, de ez szerintem ez jó, ez teljesen kemény, és akkor az alja is fel van már fújva, az oldala ez. Ennél szerintem a kézipumpával se fújnám keményebbre, és akkor jöhet a következő oldal. Még egyébként mindig teljes feltöltöttséget mutat. Hát jó, nyilván az más kérdés, hogy mennyire pontosan mutatnak ezek az akku töltöttségjelző csíkok. Minden esetre nyomjuk tovább. Super Nintendo, Sega Genesis. When I was struggling, couldn't picture this 50-inch screen, money green leather sofa. Got 2 rides, a limousine with the chauffeur. Phone calls from leaders, no need to worry. My accountant handles that. And my whole crew is lounging, celebrating every day. No more public housing. Thinking back on my one-room shack. Now my mom's got a car with mix on the back, and she loved to show me off, of course. Rájöttem, az van, hogy
ez a berregő hang, ez az történik, hogy ugye ez kétféleképpen tud fújni, de ez most esett le. Első körben, amíg még kicsi nyomást kell csináljon, akkor valószínűleg valami fajta ilyen ventilátorszerű fújóberendezés működik, és azt bele tudja nyomni a kis nyomáson a nagy légmennyiséget, és akkor, amikor elér egy bizonyos nyomást, és az a ventilátoros fújás már nem tud a fölött nyomni, akkor beindul egy dogattyús kompresszor rész, és ugye annak van ez a berregő hangja, tehát két különböző fajta fújási mechanizmus van benne ahhoz, hogy az elején ugye gyorsan tudja nyomni, és a végén pedig elő tudja állítani a megfelelő nyomást. De néznek, teljesen ez teljesen szuper kemény, úgyhogy ez nagyon rendben van, és mutatom, hogy ennyi időbe telt neki. Egy nagyon kicsit kevesebb, mint negyed óra alatt meg is volt. Most a 4 csíkról 3 csíkra változott a töltöttség, tehát hogyha nem is feltétlenül hiszem el neki, hogy csak negyede fogyott ki, de hanem mondjuk fele, az még akkor is azt jelenti, hogy ezt még egyszer legalább fel lehet vele fújni. És amit még nem mondtam, hogy van itt rajta, itt nem tudom a napsütésben mennyire fog látszani, van rajta egy kis lámpa, a pillanat, ami tud így simán világítani, meg tud pirosan, fehéren villogni, meg pirosan is tud villogni, úgyhogy ennyi. Meg itt, ugye itt lehet az USB-C-n tölteni, itt lehet a szivargyújtóval tölteni, és van még egy sima USB-A csatlakozója is, az pedig arra szolgál, hogy ezt magát a készüléket, a benne lévő 12.000 mAh-órás akut powerbankként lehet használni, és erről lehet például tölteni a telefont, vagy ilyesmit végszükség esetén. Na, úgyhogy azzal együtt, hogy ez egy ilyen márkajelzés nélküli cucc, de én kellemesen meglepődtem a képességein, egy kicsit tartottam tőle, hogy nem biztos, hogy majd tudja azt, amit ráírtak, de teljesen jól működik, úgyhogy jövő nyáron visszük, és már ezt fogjuk használni. A linkjét, ahogy mondtam, berakom a leírásba, meg tudjátok nézni, ha éppenséggel pont erre van szükségetek, akkor ott akár meg is lehet venni. Remélem, hogy ez a videó is hasznos volt a számotokra, mint mindig kérek egy lájkot, iratkozz fel, ha még nem vagy, és találkozunk legközelebb. Sziasztok! Reach for the stars.